Sziasztok! Ebben a videóban megnézzük a top 5 legjobb játékot Arcade-ben. Mert valószínűleg nem tudtátok, hogy játszani is lehet vele. Nézzük is meg! 5. Amöba. Ez a legjobb, hogy csapatmunkába is tudjátok játszani. Rá kell mennetek a tárgyakra. Ott a székek között megkeresni a karosszék 01-et, és itt 2 méter fölé kell állítanotok az egyik oldalt, akkor meg fog jelenni. Simán csak lehelyezitek a tárgyat, és belekattintva tudtok X-et és O-t rakni. Ugye itt az a lényeg, hogy egy sorba, oszlopba vagy átlósan kijöjjön ugyanaz a minta, vagy X vagy O. Van, hogy nem sikerül, de írja, hogy ki nyer a végén. Nézzük a következőt. 4. a leszállós játék. Ehhez a falra kell, hogy álljatok, elkezdeni húzni egy falat, lenyomjátok, hogy A, beírjátok, hogy 12,345, és megnyomjátok megint az O-t. Ilyenkor egy kicsit várni kell, majd elkezd visszaszámolni 5-től, 5, 4, 3, 2, 1, és akkor elkezdi a kis dobozt leejteni. Ezt nyíllal tudjátok mozgatni, tehát a föl-le oldalt balra-jobbra nyíllal, és próbáltok minél simábban landolni. Az üzemanyagotok útközben el fog fogyni, úgyhogy ha nem sikerül lelandolnotok, akkor lezuhantok. Következő. 3. a Tetris. Ehhez bele kell mennetek a függönyfalakba, megnyitni a sémát, és bármelyik belső panelre rákattintotok, kiírja, hogy lepj meg, belementek, és elkezdi a Tetriszt. Itt ugyanúgy nyilakkal tudjátok irányítani, és hát az a lényeg, hogy sose érjen el a tetejére a lepakolt kupac. Ehhez tudtok forgatni, ugye balra-jobbal tudtok forgatni az elemeken, illetve a lefele gombbal tudtok gyorsítani rajta, hogy gyorsabban zuhanjon. Hogyha ki van egy sor, akkor eltűnik. Ez egy klasszikus játék, szinte mindenki kedvence. Oké, következő. A második, a 2048-as játék. Ehhez szintén a tárgyakra kell mennetek, és megkeresni a revízió történetet. Rámentek az egyszerű revízió történetre, és itt beírjátok, hogy 4 a soroknál, akkor ki fogja dobni, és ha kinagyítjátok, akkor tudtok vele majd játszani. Ugye az a lényeg, hogy a fönt, lent, jobbrát, balrát tudjátok nyomni, és ugye minél nagyobb számot el tudjatok érni. Ha fölhúzzátok, akkor ugye összeadja éppen, ami alatta van. Ha jobbra húzzátok, azokat adja össze, és az egyformákat, például a 2-es, 4-est, 2 4-esből 8-as lesz, és így szépen haladva építitek föl, hogy minél nagyobb számot el tudjatok érni. Hajrá! És az első a Pong játék. Ehhez kell egy kitöltést rajzolnotok először, majd mindjárt meglátjátok, hogy miért, majd rámentek a nyírra, és a segéd egyenes oldalsó gombjára ráálltok, és a nagy betűvel megnyomjátok a PONG-t egyszerre, tehát a Pongnak a betűit egyszerre lenyomjátok. Vártok egy kicsit, és elvileg, ha így elcsúsznak oldalt,
a segédanyás vonalai, akkor jók vagytok. Ilyenkor rá kell menni a kitöltésre, megvárni, hogy elinduljon a sarkából a labda, és megpróbáljátok a képernyőn tartani. Kommentbe írjátok le, mi a legnagyobb, amit sikerült ezzel elérnetek, illetve, ha szeretnétek több hasonló videót, találkozunk a következő videóban. Sziasztok!